Régi Ákos, Bolivár. Így igaz. Mesélsz a nevedről egy picit? Anyának a választása volt, vagy hát amit én tudok, azt mesélték. Neki nagyon tetszett, volt egy korábbi ismerőse, aki első keresztnévként használta, illetve én is utána néztem, hogy honnan ered, vagy hogy mi a sztoria, és egy közép-amerikai szabadságharcos, Simón Bolivár volt így a legelső köztudott személy, akit így hívtak. Bolíviában is tevékenykedett, Kolumbiában is, és nem tudom, hogy valószínűleg nem róla kaptam a nevemet, hanem inkább az ismerősről, de így kaptam meg. Neked is valami fantasztikus kihívásokkal teli volt az elmúlt időszakod, és én csodálkozva néztem, és ahogy meséltél róla, hogy egy életvidám, egy impulzív, egy tele lelkesedésekkel, például a mostani fiataloknak. Úgyhogy egy picit mesélnél erről, hogy mi történt? Persze még 2021. szeptemberében, lassan 3 éve estem el motorral Cseszneken, és eléggé durvára sikeredett maga a baleset, ugyanis egyből helikopterrel szállítottak Veszprémből Győrbe, 3,5 hét kómába kerültem, illetve mélyaltatásban, mert az első műtét után nem tudtak felkelteni, illetve nem tudtam felkelni. Már akkor is nagyon szorult a hurok, mert mivel ahogy telt az idő, úgy egyre kevesebb esélyt adtak arra, hogy ha fel is ébredek, akkor egészségesen ébredek fel, de valahogy mégis megúsztam. A kulcscsontomtól kezdve szerintem a bokámig minden egyes csontom a gerincemen át eltörött, viszont mégis itt vagyok, felkeltem ma reggel is, és eszméletlenül hálás vagyok ezért. Vagy mi volt az első dolog, amikor így tudatosodott beled ez a helyzet, hogy tényleg egy műtét, és nem lesznek az alsó lábaid? Hát maga a tudat, hogy mi történt, inkább a kóma utáni első hónapban alakult ki, viszont az első emlék az majdnem a kóma utáni napokban volt, amikor anya már látogatni jött, illetve a család. Elég sokat próbálkoztunk a lábammal, tehát az orvosok is itt a Győri Petszalagár kórházba egy csomó műtét, illetve operáció alá bevetettek, reménykedve, hogy meg lehet menteni. Ez nagyon sokat kárpótol ebben az esetben, mert nincs bennem az az érzés, hogy mi lett volna, ha mégis meg lehetett volna menteni. Többek között jártam Szombathelyen is, ott egy lebenyátforgatásos műtéten volt részem, a jobb vádlimat átforgatták a sípcsont részemre, ugyanis egy nyíltörés miatt ott minden kiszakadt és elszakadt. Tehát tényleg mindent megpróbáltunk érte megtenni, ez nagyon sokat kárpótolt, és nem azt mondom, hogy nem sajnálom, viszont én úgy gondolom, hogy minden okkal történik, és talán ez egy olyan jobb ajtót nyit majd meg az életem során, amiért ugyanúgy hálás leszek. Hát biztos, hogy felmentél az ajtóhoz a lépcsőn, szóval, hogy tényleg mik voltak a legnehezebb, vagy amiken át kellett haladnod, szóval, hogyha mondjuk egy-kettő ilyen helyzetet felelevenítesz, hogy na ez előtt gondolkodtál, vagy ez nehéz. Hát biztos vagyok benne, hogy a kiszolgáltatottság a kórházban, amikor tényleg voltam 19-20 éves, és a fejem mozgatásán kívül semmire nem voltam képes, az nagyon-nagyon rossz volt. Az, hogy nem tudtam magamat ellátni, nem tudtam magamra odafigyelni, mert tényleg egész nap csak feküdtem, és ez tartott 8-9 hónapon át. Illetve nagyon sok akkori barátom volt, akik így egyik pillanatra a másikra csak így lekoptak, és nem akartak valamiért keresni, beszélgetni velem. Ez is nagyon furi volt, és talán ez a kettő meghatározóbb rossz érzés volt ebben az egészben. Tényleg ez a kiszolgáltatottság, és tényleg az, hogy nagyon sokan elhagytak, akikről nem gondoltam volna, hogy el fognak hagyni. Pont ez motoszkált a fejemben, mert ezt tudom, mondtad nekem múltkor, hogy ez nagyon rosszul érintett, vagy hogy ez volt benne egy ilyen érdekes tanulság is, és azóta se derült ki, hogy ez miért történt? Igazából megmagyarázatlan maradt, mert egy-kettő srácon, akivel tartom mostanáig a kapcsolatot, akikkel baleset előtt is beszéltem, és nagyon jobban voltam. A többiekkel, akik így elhagytak, vagy elfelejtettek, nagyon nem is beszéltünk, meg nem is volt rá szerintem tőlük indok, hogy így, na most ezért nem akarunk veled beszélni. Próbáltam megérteni valahogy az ő helyzetüket is, de nyilván kommunikáció nélkül eszméletlenül nehéz volt felfogni, hogy őket mi zavarta, vagy mi nem volt jó.
Most már úgy vagyok vele, hogy megértem őket, az elején haragudtam rájuk, viszont úgy érzem, hogy azért egy ilyen helyzet nem feltétlen csak nekem lehet nehéz, aki elszenvedi az egészet, hanem tényleg látni egy elvileg jó barátodat szenvedni, rosszul érezni magát, lehet, hogy valaki akkor erre még nem volt kész. Ki az igazán jó barát? Igazándiból szerintem az, hogyha számítotok valakire, és tényleg, hogyha valami gondom van, akár otthoni probléma, pakolni kell, szerelni kell valamit, amihez a jelenlegi fizikumom miatt még nem vagyok egyedül elég, akkor tényleg feltételek nélkül, meg hátsó szándék nélkül egyből azt mondja, hogy ha nem is egyből, de azt mondja, hogy persze, nagyon szívesen segítek, jövök, akár megcsinálom helyetted. Nem elvárás, viszont nagyon-nagyon jól esik az embernek egy ilyen helyzetben szerintem. Egyébként szerintem kell egy érettség a barátság, vagy Igen. egy ilyen baráti dolog feldolgozásába, szóval, hogy valószínű, hogy te kaptál egy olyan dolgot a baleset során, ami tényleg, szóval, hogy kaptál egy olyan dolgot biztos, ami egy erőt adott, vagy ami tovább tudott vinni a nehézségeken, és lehet, hogy valaki, aki csak egy fiatal, 19-20 éves gyerek, aki csak a bulival, a szórakozással, a kis életének az egyszerű dolgaival foglalkozott, az nem ért meg ehhez a dologhoz, hogy akár segítsen, vagy akár csak, hogy föl is tudja dolgozni, hogy ilyen van, hogy tényleg, hogy hogyan kapcsolódik hozzá. Éreztél ilyet, hogy mint amikor valaki mondják, hogy megvilágosodni bárhol meg lehetsz. Hogy éreztél, hogy kaptál valami pluszt? Mindenféleképpen egy nagyon-nagyon drasztikus karakterfejlődésen mentem keresztül, szerencsére inkább pozitív irányban. Mondhatni, hogy 180 fokos fordulatot vett az életem. Főleg prioritás téren nagyon-nagyon jó, hogy már a legkisebb dolgoknak is tudok örülni, illetve felfogás és empátia alapon is úgy érzem, hogy sokkal fejlettebb vagyok, mint amikor történt ez a baleset. Tényleg úgy vagyok vele, hogy ami történik, az okkal történik, és lehet, hogy most velem azért történt ez, hogy ezen a karakterfejlődésen átmehessek, és egy jóval érettebb, egy jóval jobb felfogással rendelkező ember lehessek, amit majd nyilván szeretnék még fejleszteni tovább a jövőben. Ki volt az, aki melletted állt végig? Vagy akikkel tényleg tudtál támaszkodni? Vagy akik feltöltöttek? Szerintem szüleim és a testvérem voltak így hárman a legközelebb. Valamilyen szinten elvárható volt, viszont akkor nyilván nem forgott ez az emberbe, hogy nyilván itt van anya, nyilván itt van apa, és eszméletlenül jól esett az, hogy tényleg minden nap telefonáltunk, üzentek, írtak, küldtek, hogyha úgy volt, akkor ebédet, vacsorát, és mindig odafigyeltek rám, gondoztak. Ez eszméletlenül sokat segített, nem hiszem, hogy nélkülük bármi sikerült volna, illetve voltak nyilván rokonok is, akik kivették ebből a részüket, és volt egy-két barát is, akik jöttek folyamatosan és segítettek, és érdeklődtek, hogy vagyok, és akár egy ilyen kicsi üzenet is nagyon sokat fel tudta dobni a napomat, hogy na szia, hogy érzed magad, és ezek nagyon jól estek. Nekem is erős motiváció voltál, hogy elindítsuk ezt a podcastet, mert amikor múltkor beszélgettünk, mondom, te igazán egy valós tanulság vagy a fiataloknak, mert persze az idősebbek mindig kritizálják, hogy a fiatalok ilyenek, meg olyanok, de alapjában véve te valóban 19 évesen megmérettettél. Mi volt utána, amikor mondjuk a kórházban a műtétek lezajlottak, és akkor megkapod ezeket a protéziseket, végtagokat, akkor ez hogy zajlott? Igazából ez eszméletlenül gördülékeny volt, tehát amint kiderült az, hogy amputálni kell mind a 2 lábszáramat, akkor már egyből itt a Győri Rába Rehabbal felvettük a kapcsolatot, és ahogy kikerültem kórházból, illetve a rehabilitációról, konkrétan napokon belül megkaptam az első ilyen ideiglenes próbalábamat. Ez teljesen TB támogatott volt ez a része, tehát ezért nekünk semmit nem kellett fizetni, és tényleg ők kerestek, ők mondták, hogy mi hogyan lesz, segítettek mindenbe, tehát ez nagyon gördülékenyen, és ez is például nagyon sokat rádobott a közérzetemre akkor, hogy nem az volt, hogy úgy éreztem, hogy megint csak így magamra vagyok hagyva egy ilyen szituációba, hanem tényleg az volt, hogy jöttek, segítettek és csinálták egyből, levették a mintát otthon, arra szerintem rá 3-4 napra megkaptam ezt a ideiglenes próbalábakat, és azzal igazából már aznap egy ilyen járókerettel elkezdtem mászkálni a házban,
Ahhoz képest, hogy azt mondták, hogy mostanságra fogom elhagyni az egymankót, vagy még voltak olyan tippek, hogy valószínűleg folyamatosan kell majd egy segédeszköz a járáshoz. Úgy érzem, hogy elég jól megy minden, tehát edzeni járok, folyamatosan megyünk, utazgatunk jobbra-balra, és úgy érzem, hogy az én kemény munkám, meg az ő szakmai tudásuk így összedolgozott ebben a dologban nagyon keményen. Valamit sportolsz egyébként? Edzőterembe járok, igen, most személyi edzővel. Nagyon-nagyon jól érzem magam, mert korábban nagyon komolyan vettem az edzést, és ez egy nagy szívfájdalom volt ebben az elmúlt 2-3 évben, hogy akartam menni, de nyilván olyan volt a szituáció, hogy el is tudtam menni, viszont már ott nagyon nem tudtam semmit csinálni, mert maga a fizikumom, meg szerintem még a mentális egészségem is akkor nem azon a szinten volt, hogy még plusz kihívások elé állítsam magamat. Étkezésre figyelsz? Az utóbbi 1-2 hétben most már elkezdtem, tehát a szénhidrát bevitelt próbálom csökkenteni, és a cukros dolgokat próbálom elhagyni, amennyire lehet. Ezen kívül, amit anya csinál, azt teszem. Nagyon szuper. Mesélsz a tetoválásaidról? Ezek előtte is voltak? Előtte nem volt, tök nagy álom volt az, hogy legyenek, és az a érdekes sztori mögöttük, hogy igazából egyiknek sincs különösebb jelentése. Tehát ide járok Győrbe, a belvárosba, és a legelső alkalommal előző lévő este választottam ki a mintákat, viszont onnantól úgy kezdtük el csinálni, hogy odaértem, akkor kávéztunk, és akkor közben így mutogattam a srácoknak, hogy erről a mintáról például mi a véleményük, és amit mondjuk ők is leokéztek, vagy nekem nagyon tetszett, akkor azt felvartuk egyből. Milyen sok kicsi minta, mint hogyha ilyen smiley vagy... Igen, ilyen patchwork a neve, azt mondják rá, hogy ilyen patchwork. De egyébként szerintem nagyon jól sikerültek, meg akik vartak is eszméletlenül ügyesek voltak. Kik voltak? Schreiner Gergő volt, aki nagyon sokat vart. A belvárosban van nekik szalonjuk, a Hello Darkness. Nem tudom, hogy még, azt hiszem az Adi Endre utcában talán. De igen, de nagyon-nagyon jó a hangulat, nagyon jó srácok vannak ott, és tényleg szakmailag is eszméletlenül profik. Illetve most a Kis Matyi vart utoljára. Ő megtöltötte a kezemet ezekkel a kis mintákkal. Amikor így sokat voltál otthon, vagy feküdtél, mivel töltötted az idődet? Általában tévéztem, tehát például a Netflixen az összes filmet szerintem már kimaxoltam, meg játszogattam, volt egy konzol, illetve kaptam a nyájéktól, azon játszogattam, próbáltam átsábítani haverokat is, jöttek is egyébként, tehát akkor már sokkal többen, meg sokkal jobban jöttek, amikor nem a kórházba kellett menni, tehát biztos egy plusz nehezítés volt ez a kórházas látogatási idő, és velük voltam igazából, meg nyilván a nyájékkal. Nagyon szuper. Gondolkodtál egyébként, hogy motorra ülsz utána? Volt szó róla, mert eleinte úgy indult, hogy csak az egyik lábamat kell amputálni, és még úgy gondoltam, hogy egy közel 100%-os lábbal, illetve egy protézissel még érdekes lehet. Viszont most így már 2 protézissel annyira át kéne alakítani a motort, hogy nem lenne meg az a feelingje. Tehát azért nem olyan váltás, mint mondjuk egy manuális autó után automatát vezetni, hanem ez tényleg teljesen más lenne, akár egy automata motorral, vagy egy teljesen átalakított motorral menni, szóval így már nem. Tanulás, vagy ugye gondolom azért kiestél egy kicsit az életből. Hol tartottál a baleset? Akkor kezdtem a 12. osztályt, pont, ez év elején volt, és abból teljesen kiestem, tehát amikor legelőször úgy normálisan tudtam én is létezni effektíve, akkor egyből elkezdtem tanulni, visszajártam suliba. Az annyira nem ment jól, nem a suli része, hanem a visszajárás, mert akkor még nagyon sérülékeny volt a lábam, és egy ilyen 2 hónap után egyből abba kellett hagynom, és át kellett mennünk online oktatásra, viszont még abban az évben meglett az érettségi, tehát annyira nagyon rovására nem ment a tanulásnak az, hogy rossz volt a lábam, mert időm az volt, és talán érettségi utáni időszakban, amikor így nagyjából már magabiztosabb voltam, akkor próbáltam elkezdeni edzeni, akkor ahhoz még kevés voltam, viszont most az utóbbi 3-4 hónapban járok újra edzeni, és most már úgy érzem, hogy tényleg fejlődőképes vagyok, meg sokkal jobb a fizikumom is hozzá. Volt-e valami hobbid a baleset előtt, mit tovább vittél, elhagytál, vagy esetleg módosult? Motorozás, de azt elhagytam teljesen. Meg pecázni szeretek nagyon. Az nekem valamiért nagyon ilyen lelki nyugalom, meg béke.
az tökre tetszik. Azon kívül talán nem volt olyan más, amit áthoztam volna, vagy elmaradt volna. Mekkora volt a legnagyobb halad? Mm, Vagy milyen halra mész? Hát igazából, amit éppen kifogok. Tehát így annyira nem horgász vagyok, hanem tényleg csak így pecázgatni megyek el, amit éppen fogok. Most nem régen fogtunk egy 9,5 kilós tőpontyot, az nagyon szép volt, de korábban is nagyjából ez volt a legnagyobb, ilyen 9-10. Na, szuperságos. És bulik? Mennek szerencsére, tök jó, hogy tényleg azt is bírom a lábammal, a jobbra-balra menést, a táncikálást, a lépegetést. Azok annyira nagy plusz nem adnak, az inkább a barátokkal eltöltött idő miatt nagyon értékes nekem. Mesélted, hogy otthon mindig magad vágtad a hajadat. De mesélsz el egy kicsit? Igen, mindig volt egy ilyen kis gépem, még kórházba vettük, aztán egy hosszra tologattuk mindig otthon a hajamat, de ugye az eleinte még mindig, amikor otthon voltam, ugyanúgy ágyhoz voltam kötve, és nagyon rossz volt az, amikor vágtuk a hajamat, mindent elsöpörtek anyáék, próbáltak tényleg ügyelni arra, hogy tisztaság legyen, és én meg amint visszafeküdtem az ágyba, egyből minden tiszta haj volt, minden bajom volt, tehát inkább elkezdtem növeszteni, és amikor már nem voltam ágyhoz kötve, akkor megint toltam a hajamat, viszont akkor meg a fürdőbe, akkor ugyanúgy a takarítás, tehát sokkal nehezebb volt mind eljönni mondjuk egy barbershopba, és sokkal jobbra megcsináltatni mindegy hossz, és sokkal kellemesebb volt nekem is akár beszélgetni az akkori barberrel, vagy azzal a barberrel, aki akkor vágta a hajamat, tehát összességében sokkal jobb volt. Ja, teljesen szuper. Voltak-e olyan belső motivációk, vagy olyan motivációs gondolat, vagy olyan dolog, ami tényleg így tovább vitt? Próbáltam alapból is motivált lenni, meg nagyon sok ilyen videókat is nézegettem, podcasteket, és ami nekem a legjobban bejött az, hogy így vizualizálni azt, amit el akarok érni. Például legyen szó arról, hogy sétálok, legyen szó arról, hogy vezetek, legyen szó arról, hogy mondjuk otthon már elhagytam a kerekesszéket olyan 3-4 hónapja. Közelebb kerültem a valláshoz is, és úgy érzem, hogy tényleg számítanak ezek az apró dolgok, hogyha látja maga előtt az ember a célt és a dolgot. A lényeg az, hogy nem szabad sietni, és tényleg maga az utazás is egy élmény, nem csak a végcél, és úgy érzem, hogy tényleg napról napra, hogy egyre ügyesebb voltam és egyre jobb voltam, az legalább ugyanannyit hozzáadott a közérzetemhez, mint most, amikor már effektíve minden rendben van a régi időszakhoz képest. Tehát tényleg ez, hogy látni magam előtt, hogy mit akarok elérni, és sokkal könnyebben fog menni. Kitartó munkával persze. És igen, mondtad, hogy imádkozol is többször. Igen, napi, hát vagy lefekvéskor, vagy felkeléskor, akkor mindig, de van, amikor éppen napközben is, hogyha úgy érzem magam, vagy egy olyan dolog történik, ahogy érzem azt, hogy valaki figyel és valaki segít, akkor mindenképp szoktam. És ez már így a baleset előtt is volt, a baleset után érkezett ez az impulzus, hogy mondjuk imádkozol vagy közben? Ez inkább most az elmúlt ilyen hónapban nagyjából az egyik jó barátommal így ilyen mélyebb beszélgetések során beszéltük, hogy ő is így egyre közelebb került ez az egész dologhoz, és hogy ő is sokszor szokott imádkozni, és hogy például neki nagyon-nagyon ad egy lelki békét, egy nyugalmat, és gondoltam rá, hogy én is kipróbálom, alapból nagymamám nagyon vallásos, maga a család is, viszont már annyira nem erősen, mint mondjuk nagymama, viszont ez a része, hogy imádkozok, illetve megköszönöm azokat a dolgokat, amik történtek velem, épp hogyha jók, épp hogyha nem, azt úgy érzem így az utóbbi hónapban, főleg az egyik jó barátom révén, hogy ez tényleg tök jó dolog, és tényleg meghallgatnak. Szuper. És ez a vizualizációt, ezt hogy kell elképzelni? Igazából a sok fekvés mellett másra nem nagyon tudtam hagyatkozni, miután láttam az összes filmet, csak tényleg arra, hogy én mit gondolok, meg az én gondolataimra, és egyszer talán szerintem tök véletlenül gondoltam egy olyanra, hogy úristen, mennyire jó lenne egyébként kimenni a kórház elé és sétálni egyet, és így ez már átforgott egy olyan dologba, hogy egyre jobban éreztem azt, hogy akarok sétálni. Tényleg nagyon hamar megtanultam a protézisekkel menni, biztos, hogy benne volt ez az akarás, és ez a dolog, hogy én láttam magamat sétálni, éreztem, hogy fogok tudni sétálni. Egyszer nem fordult meg olyan a fejembe, hogy basszus, soha többet nem fogok járni, mert műlábaim vannak, és úgy érzem, hogy így is van élet, így is nagyon jó életet élek, és szerintem ez tök király,
ilyen kihívások mellett, meg ilyen dolgok mellett is egyébként nagyon jól megy minden, amit elterveztem. Igen, hát szokták mondani, hogy ha elképzeled, hogy tudsz biciklizni, akkor könnyebben megtanulod, és tényleg ez biztos egy nagy lélekerőt ad, hogyha az Igen. ember látja maga előtt azt, ami van, az egy abszolút egy pozitív hozzáállás, meg jóba is kell lenned magaddal, Persze. hogy te pozitívan higgy és vizuálj magadba, mint az ima is egy olyan fajta meditatív állapotot is hozhat, ami tisztítja a lelket, tisztítja a gondolatokat, és előre visz, szóval, hogy ezek fantasztikus dolgok, hogy ezeket megtaláltad, és hogy ezeket jó irányba használod. Szerintem ez is példaértékű a fiataloknak, mert ez a fajta nyitottság is mind szükséges, és igen, amikor van egy feladat, akkor azzal szembe kell nézni, meg kell küzdeni, és azokhoz igenis szükséges ezek. Szóval ahhoz, hogy az ember elmegy egy hamburgert tenni a McDonald'sba, ahhoz nem kell ima. Szóval ahhoz és ilyenkor azért ezek feljönnek, és ilyenkor megkapja az ember azokat a kegyelmi állapotokat, megkapja azokat a segítségeket, hogy tényleg lábra tudjon állni, szó szerint erről van szó, úgyhogy tényleg szuper, és hogy most aztán utána a tanulást tovább vitted. Igen, most jelentkeztem Pestre a Metropolitan Egyetemre, film- és tévéműsor rendezői szakra. Igazából ebből a kreatív tartalomgyártásból jött ez a szerelem, hogy láttam azt, hogy ez működik, ebből lehet valamit elérni, és nyilván ez teljesen más, mert telefonnal felveszünk, rohangálunk a városba, viszont innen kezdett el érdekelni, meg főleg a Nolan filmek alapján, hogy ezt most hogy kell felvenni, ez mögött mi az a ötlet, amiből ez kisült. Néztem egy-kettő ilyen behind the scenes videókat, ahol magát a forgatást mutatják, hogy történt, meg miként, és egyszerűen másodpercek alatt megfogott úgy, hogy éreztem, hogy én is ezt akarom csinálni. De jó. És már forgattál saját jellegű filmet is? Egyetemre egy-két kis filmet már kellett beadni, illetve kellett egy referencia munka is. Ez épp a tetováló stúdióban volt, ahol varnak engem is, onnan van a referenciám, illetve volt egy kiadott, előre megmondott feladat, hogy miről szóljon. Ez a 2 kisfilm van, ami tényleg rendezést és odafigyelést igényelt, illetve szerintem már lassan több száz olyan kreatív tartalomgyártós videó, amiben vagy mint szereplő, vagy mint kamera mögötti ember szerepelek én is. Szuper. Van-e jövőbeni célod? Most már hallottuk a videózást, a filmkészítést. Igazából én azt vettem észre, hogy mindenki nagyon siet és meg akarja váltani a világot. Lehet, hogy ez egy picit klisé, de igazából, hogyha boldog az ember, akkor szerintem mindent elér. Tehát nem abban mérem feltétlenül a gazdagságot, hogy most valaki egy 1 millió forintos autóból kiszáll, vagy egy 100 millió forintos autóból, vagy hazamegy egy 200 milliós lakásba, hanem tényleg az, hogy az emberi kapcsolatok megmaradjanak, meg én is ember tudjak maradni, és ha most egy hosszú életet, ha egy valamiért rövidebb életet, akkor is az boldogan és aktívan éljem le. Én is azt szoktam mondani, hogy a boldogságot nem lehet csuporral mérni, vagy valami pohárral, szóval, hogy nagyon tetszik, amit mondasz, mert alapjába véve, hogyha valaki boldog, akkor minek kell onnan elsietni. Szóval, hogy akkor azt kell ott megélni, azt kell kibontakoztatni, mert lehet, hogy abból az a virág még egy hajtást hoz, még egy virágot hoz, még egy kis illata van a történetnek, vagy éppen hoz valami pluszt abba az egész helyzetbe. Úgyhogy tényleg ez is nagyon tetszik, amit mondasz, szóval, hogy valóban nem ezek a dolgok számítanak, hanem ezek is hozhatják ezt a pluszt, hogy az ember jól érzi magát, de hogyha azért küzd, hogy legyen valamilyen, mondjuk akár egy autója, vagy egy több milliós kocsia, az egyáltalán nem biztos, hogy azt fogja okozni, amit a belső boldogság. Meg nem biztos, hogy arra van szüksége. Tehát lehet, hogy ő most egy 100 milliós autóért imádkozik, viszont tényleg, amit korábban mondtam, hogy lehet, hogy pont arra van szüksége, hogy mondjuk a szüleivel jó legyen a kapcsolata, és lehet, hogy azt kapja meg, és utána mérgeskedik, ahogy nincs autóval. Nem tudom, szerintem ez egy tök jó felfogást próbálok magamba így kialakítani, hogy tényleg maga az a része számít a boldogságnak,
hogy felkelek, és örülök, hogy felkeltem, örülök, hogy elmehetek dolgozni, elmehetek edzeni, elmehetek akár egy Mekibe kajálni egyet, hogy tényleg mindenért próbálok hálás lenni, és szerintem ez egyelőre tök jól megy, és ezt próbálom fenntartani is hosszú távon, és ez a cél igazából. Hát köszönöm, hogy beszélgettünk. Én is. Én azt hiszem, hogy nagyon, nagyon örömteli volt legalábbis számomra, és remélem, hogy ezt majd többen megnézik, és ugyanígy fogják érezni. Én most is teljesen feltöltöttem itt melletted, és mondom, részese vagy, hogy elindult ez a podcast, úgyhogy sok sikert, és, Köszönöm szépen. és jó boldog pillanatokat. Köszönöm. Köszönöm a lehetőséget. Én köszönöm.